A mai, gyorsan változó világban a mesterséges intelligencia már nem csupán egy sci-fi fogalom, hanem egy hatékony eszköz, amely átalakítja az iparágakat, növeli a hatékonyságot, és új lehetőségeket nyit meg minden szektor. Azt szeretném elérni, hogy leleplezze a mi misztikus titkait, és alapvető ismereteket nyújtson arról, hogy mi is valójában miért fontos, és hogyan befolyásolja munkakörnyezetünk. A mondandóm végére remélem, hogy képes lesz meghatározni a mesterséges intelligenciát, felismerni a fő összetevőit, megérteni egy szervezethez kapcsolódó relevanciáját, és azonosítani a felelős alkalmazásának fő szempontjait. A mesterséges intelligencia lényegében az emberi intelligencia szimulációját jelenti olyan gépekben, amelyeket úgy programoztak, hogy úgy gondolkodjanak, mint az emberek, és utánozzák a cselekedet. Olyan rendszerek létrehozásáról szól, amelyek képesek tanulni, érvelni, problémákat megoldani, érzékelni, sőt, még a nyelvet is megérte. Gondoljon rá úgy, mint egy számítógép megtanítására, olyan feladatok elvégzésére, amelyek jellemzően emberi kognitív képességeket igényelnek. Nem az emberi intelligencia helyettesítéséről, hanem annak kiegészítéséről szól, lehetővé téve számunkra, hogy többet érjünk el nagyobb pontossággal és sebesség. A modern mesterséges intelligencia jelentős részét gépi tanulás hajtja. Ez azt jelenti, hogy a számítógépek az adatokból tanulnak anélkül, hogy minden egyes feladatra külön programoznák őket. Ehelyett mintákat azonosítanak, előrejelzéseket készítenek, és a további információk feldolgozásával adaptálják viselkedésüket. Például, ha egy rendszer több ezer macska és kutyaképpel látunk el, az végül megtanulhatja önállóan megkülönböztetni őket. Ez a tapasztalatokból való tanulást teszi képessége a mesterséges intelligenciát ennyire hatékonnyá és alkalmazkodó képessé. Szóval, hogyan kapcsolódik a mesterséges intelligencia a mindennapi munkán? Vegyük például ezeket: automatizált ügyfélszolgálat, ahol a mesterséges intelligencia által működtetett chatbotok képesek kezelni a rutinszerű kérdéseket, felszabadítva emberi erőforrásokat arra, hogy azok az összetett esetekre összpontosíthassanak. Adatelemzés és betekintés, ahol a mesterséges intelligencia algoritmusai sokkal gyorsabban képesek feldolgozni hatalmas mennyiségű adatot, mint az emberek, azonosítva a trendeket és az elemzéseket, amelyek megalapozzák. Stratégiai döntéseinket folyamatoptimalizálás, ahol az ellátási lánc menedzsmentjétől a belső munkafolyamatokig a mesterséges intelligencia képes azonosítani a hatékonyság hiányosságait, és javaslatokat tehet a műveletek egyszerűsítésére, időt és erőforrásokat takarítva meg. Végül a személyre szabás, amely személyre szabott élményt nyújt ügyfeleinknek, legyen szó termékajánlásokról vagy személyre szabott szolgáltatásról, amelyet a mesterséges intelligencia jelentősen jav. Ezek az alkalmazások nem a jövő koncepciói. Sok közülük már használatban van, vagy aktív fejlesztés alatt áll, hatékonyságunk és versenyelőnyünk növelése érdekében. Ahogyan a mesterséges intelligenciát alkalmazzuk, elengedhetetlen, hogy etikai vonatkozásait is figyelembe vegy. A felelős, mi a tervezés és a telepítés során a méltányosság, az átláthatóság és az elszámoltathatóság biztosítását jelent. Ez magában foglalja a mi rendszerek betanításához és működtetéséhez használt érzékeny információk védelmét, az aktív munkát annak megakadályozására, hogy a mi rendszerek fenntartsák vagy felerősítsék a meglévő társadalom. Elfogultságokat, amelyek akkor fordulhatnak elő, ha a betanítási adatok nem reprezentatívak, az mi rendszerek döntéshozatalának megértését, különösen a kritikus alkalmazásokban, valamint annak biztosítását, hogy az emberi ítélőképesség továbbra is központi szerepet kapjon, főként a kritikus döntések esetében, és hogy az mi olyan eszköz legyen, amely segíti, nem pedig helyettesíti az emberi felelősségvállalást. Ezen elvek betartása biztosítja, hogy az mi pozitívan szolgálja az emberiséget,
és összhangban legyen egy vállalat értékeivel. Összefoglalva, a mesterséges intelligencia egy transformatív technológia, amely az emberi kognitív funkciókat utánozza, elsősorban olyan módszereken keresztül, mint a gépi tanulás. Óriási potenciállal rendelkezik működési hatékonyságunk fokozására, az ügyfélélmény javítására és a szervezeten belüli innováció ösztönzésére. Sikeres integrációja azonban a felelős fejlesztés és az etikus telepítés iránti elkötelezettségünktől függ. Arra biztatok mindenkit, hogy fedezze fel jobban a mesterséges intelligenciát, tegyen fel neki kérdéseket, és gondolja át, hogyan támogathatják ezek a hatékony eszközök a saját magunk szerepét, és járulhatnak hozzá közös vállalati sikerekhez.